こんばんは、カイトです。JDM のホームページへようこそ。Searching for the answers in the sky. I guess you're not good at it. I guess you're just proving it. I guess only talking. Running down the street, got a heart full of blood, pumping in my veins. We take over the city, we take over the PA. Muddy GDMs, we take hot spot. Gyönyörűek vagytok. Ennyi. Induljon a buli. Somi megérkezett végre, úgyhogy mostantól 3-an vagyunk, ezáltal a kis kamera droidunk, alias Rigtor, ez az új neve. Mert ő is hülye neveket ad, gondoltam én is elkezdek hülye neveket. Rigtor. Rigtor kevesebbet fog beszélni. Ennyi. Azért majd jön helyette más, nyugi. Szóval, most szerette meg a csávó egyébként, azért milyen szenzáció. Kijöttünk Daikokura már délután, mert nem volt máshol kedvünk enni, úgyhogy gyorsan vásároltunk egyet, és mielőtt az autókra rátérnénk, megmutatjuk nektek, hogy milyen szarrékat fogunk ma betáplálkozni 8000 ér. Nem mutatom meg, majd bármely még kiveszem. Mini szendvics. Nagyon cuki. Das Mini Sandwich. Köszönöm. Volt rajta kedvezmény. Igen, 100 ilyen kedvezmény. Igen. Krémes Red Bean Bun. Tehát ezt tegnap kaptam először. Bézi elmondása szerint finom. Nagyon finom. Én meg bízok benne. Majd van egy ilyen bonitánk. Ja, nem ez a másik. Ez most már egy olyan ilyen sushi, ami már nem is sushi, hanem már csak a igen, rizs. ez csak egy rizs háromszög. És akkor nem, ez megint nem az. Rosszan nyúltam rá? Nem, itt van a töltött. Én meg bepróbálok egy ilyen töltött sztorit, ami nem tudjuk mi az a Bonito Flakes. A szilvát értem, de hogy mi az a Bonito Flake, az majd kiderül. Remélem valami jó csípős szar. És nézd meg a keleti gyereket, ő háromszög szendvicset nyom. Azt én vettem. Ja! Akkor még nem álltál. Bocs. Igen. Bocs, még csak most jött Igen, még nem aludtam itt egyet sem. Most szállt le a lepülőről a kínai Na fiú. mit adjak még? Megkóstoltad ilyen izét? Ja igen, ez is az enyém, az egyik. Igen. Nem, a menő az, hogy mindez 8000 forintért, tehát hogyha közértileg táplálkozunk, ez a másik számla egyébként. Ez az italszámla. De én tudom, mert a telefonban benne van. 8600 valamennyi forint, úgyhogy ha így eszünk, akkor nyilván azért lehet kordában tartani az árakat. Érdekes. Megvárom még a fejedet azért. Ki se bontsam az enyémet? De jó ez. Ez őszinte volt. Csak a képen több töltelék van benne. Jó étvágyat mindenkinek. Hát érdekes. Annyira nem finom? Ez ilyen szilvás, édes, savanyú. De az enyém az nem ugyanaz, tudod, ez ugyanaz. mitake mushroom és fekete gyöngy king oyster mushroom. Fekete gyöngy. A fekete gyöngy átka. Tehát megérkezett Japánba, és az első adás, amit elkezdünk forgatni, ez egy gourmet blog. Hát ezt kérték a nézők, hogy több élet legyen. Most élet van, itt Ez ülünk élet. az útszélén, és zabáljuk, a fogalmunk nincs, hogy mit. Mint a csövesek van. Nem fura? Annyira nem tudom hova tenni, tehát otthon ilyen ízvilágot akkor teremtesz, hogyha véletlenül összekevered a fűszereket. Előbb azt mondta nekünk, hogy mi vagyunk a csövesek, nem akarom mondani, hogy a csomagtartóban neki egy chips van. Jó, tehát nyugodtan mutasd meg, ne röhögjél, nyugodtan mutasd meg a nézőknek, hogy nem hazudok. Nyugodtan mutasd meg, hogy ott a chipsed ott van, riged mellett ott van, hülye gyerek. Mi volt még ilyen fura? Én rápróbálok erre a krémes szarra is. Nem, csinálj csak. Tájékoztasd a nézőket, hogy mi várható ma soha. Mármint, hogy ételben? Nem, italban. Ital? Autóban te hülye. Hát volt egy RX-7, egy FB, egy első generációs, az sajnos lelépett, úgyhogy be kell érnünk egy Skyline-nal, egy hakasukával, amit jelenleg éppen farag a csávóka, illetve most ment el mögöttem egy S15,
Csak így diszkréten. Hát meg még azért kora délután van, hogy- gyerekek. Megtömjük a... Megjönnek ezek A ugyanúgy, mint pofazacsit? az eső. Igen. Megtömjük a pofazacsit, aztán körbe menjünk. Tehát a, Lassított van? Igen, légy szíves, hogy a, így belerakok páfba, így. a páfba beleszeretem. De amúgy ez nagyon finom. És most add el japánul. Nem, itt még nem vagyok ennyire átállva agyban. Kettő. Hú, pedig az tavaly milyen volt, amikor már ennyire fáradt voltál. Igen. Igen. De tudtam röhögni. Igen. Nem ahhoz, legalább egy estét japán reklámokat kell néznem. Jó lesz ez az este, gyerekek. De egyébként nagyon fullasztó, tehát ha ezt nem eszed észre, simán meghalsz benne. Persze. Most, hogy befaltuk az ebédet, ő nem tud leszállni a Barracudáról. Egy pár érdekesség innen a parkolóból. Tavaly meg az elmúlt időszakban sokszor elmeséltük, hogy a rendőrség közel van, de miután mindig este beszéltünk, nem nagyon tudtuk megmutatni. Most is Viktor csak ilyen félbefordul át rá, de hogy amikor azt mondjuk, hogy a szomszédban van a rendőrség épülete, az tényleg a szomszédban van. Tehát ezért tudnak ennyire gyorsan reagálni, mert hogy van egy ilyen saját átjárójuk. Az egyik része nagyon nyugodtnak tűnik, a másik része barom idegesítő. Igen. De azért pozitívum, hogy legalább nem csesztetik az itt összegyűlő autósokat. Tehát tavaly is inkább azt tapasztaltuk, hogy ha már nagyon olyan volt a buli, akkor csak körbe ment egyszer, távozásra intette az autósokat, akkor mindenki kiment és visszajött. Igen, És de egyébként nagyjából azért most ez a 20-30-as lezárás, amit többször most már tapasztaltunk mi is, azért tavaly óta sok minden változott sajnos. Ami még érdekes, majd túl amikor... sokan jönnek ide videózni, az a baj. Ez a baj, túl sok itt a hülye videós. Így van. Majd amikor elsétálunk, akkor azért benézve azt is meg tudjuk mutatni, hogy a rendőrök is tudják, mivel kell járni, mert van bent Subaru. De ami sokkal izgalmasabb, hogy szabad téren vagyunk, és van kijelölt és elzárt dohányzó rész. Az mennyire durva, hogy Tehát én ezelőtt törvényt sértettem, hogy én a parkolóban volt merszem elsírni egy cigarettát. Igen, ugyanis az csak itt lehetne. Igen. Elbújva. Tehát, hogy szokjad meg, hogy te neked oda be kell másznod. Zseniális. Nagyon durva. Sétálgassunk egy kicsit visszafelé, közben elég komoly felhők közelednek, és akkor meg tudja Viktor véletlenül mutatni azt, hogy A Bubarut. a Bubarut Meg ott egy Carlson Tuningos C63 is megbújik. nagyon durva. Szép a Mergeo is, azért ez se gyakori itt. Igen. Hát meg rajta van a szép Carlson felni. Igen. Ennyi. M156. Mármint Szép kis az karbon. Engine. Igen. Úgyhogy várjuk, hogy elkezdődjön a délután este. Csak Vagy az ezt eső. Vagy az Még nem eső. tudjuk. Csak ezt a rendőrséget akartuk volna megmutatni. Most a megérkezett rendőrbácsik, akik egyébként egy hófehér Crown-nal jöttek, tehát ők ilyen beépítettek, ők nagyon kedvesen mosolyogva néztek ránk. Nem tudom, mi volt a mosoly mögött, úgyhogy a Viktort innentől mi nem ismerjük, Nem. mert ő forgatott, mi itt se voltunk. De Úgyhogy az a baj, hogy ugyanolyan pólóban vagyunk. Ja tényleg, basszus, na mindegy. Lopta, majd megmondjuk. Lopta Még tőlünk. fel is jeletjük. Úgyhogy várjuk az első autókat, hogy megjöjjenek, és akkor nyomjuk az estét. Kezdhetném Van nagyon hangom? gyenge influencer dumával. Van hangom? Jó. Hát kezdhettük volna így is, de már beledumáltatok. Ja, bocs. Tehát kezdhettük volna úgy is influencer dumával, hogy nagyon sokan kértétek, de tényleg nagyon sokan kértétek, hogy Igen. R32-t is forgassunk. Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit Daikokuról, egy laza keddi estéről Somával benneteket. Itt vagyunk a garázsban, és van egy R32, amit Soma intézett, egy nagyon kedves úriembertől. Fognak vele menni is, de első körben szeretném azt egy kicsit áttárgyalni, hogy mit is kell pontosan tudnunk az R32-ről. Azon kívül, hogy nagyon sokan ugye keverik azt, hogy a Godzilla kifejezés pontosan mikor jelent meg, az ezt az exakt autót, az R32-t takarja, Igen. de a legtöbben azt gondolják, hogy minden GTR Godzilla. Egy picit tisztázzuk, hogy ez Hát nagyon meg a nem legtöbben azt gondolják, hogy az R35 a Godzilla, meg az mindent arra Godzilláznak, hogy az R35 az igazi Godzilla. Méltó erre, de ezt nem azért hívták Godzillának, mert olyan über brutál teljesítménye volt, hanem mert mindenkit megfingatott a versenypályán, amikor a Nissan azt mondta, hogy én most akkor visszajövök egy GTR-rel, az megint szétferek mindenkit. Az az R32 GTR volt. Ugye itt az utcai változatát látjuk ennek a sztorinak, ez egy gyárilag is GTR autó. R32 kedvenc kasztim. Ugye a Skyline 2000 GT
után jött ugye a Hakosuka, amiről majd úgyis fogunk majd még diskurálni, ami már ugye GTR volt. Szerintem már nagyon sok videóban taglaltuk azt, hogy honnan indult a GTR, úgyhogy nézzétek meg itt valahol. Nem baj azért azt, hogyha elmondod, mert ha véletlenül valaki tavaly nem volt itt a műsorban. Akkor annak, aki tavaly nem volt itt, elmondom, hogy ugye ez elindult először úgy, hogy Prince és Nissan, tehát Prince Skyline volt az első ilyen versenyesebb autó, és ugye ezen a vonalon indult el egy idő után a Nissan, karöltve a Prince-szel, amikor már egybeolvadtak, hogy megszületett ugye, amit már GTR-nek is neveztek, és igazából volt egy kihagyás, mert ez 64-be volt gyakorlatilag, ez a GTR-es sztori, az első GTR, amit már tényleg GTR-nek hívtak, és Nissan GTR volt. Ott volt egy kisebb-nagyobb kihagyás, és ugye az R30-31 már az ugye GT-nek hívták, már nagyon hasonlított erre a hajtásláncra a technika, ami benne volt, de amit újra megint nagy mellénnyel GTR-nek nevezett a Nissan, az az R32 volt. Ez nagyságrendileg egyébként korban mikor vagyunk? Egy kisebb-nagyobb kihagyás után 89-ben ugye megjelent az R32 GTR, benne már a mesehajtással, okos összkerék, RB26 DLTT motor, 2.6 sor 6 Twin Turbo, gyárilag a Gentleman's Agreement szerint ez egy 280 lóerő körüli teljesítményt és 360 Newton tudott, ami nem egy olyan egetverő szám, de hát mindenki tudta, hogy ezek a valóságban nem ennyi munkát végeznek. Úgy olvastam egyébként, hogy ilyen 300 volt ebben a korban, és a 34 igen. Az meg már inkább 330. Igen. Pedig még akkor is maradt a 276-os szabály. Igen, tehát hogyha ezt lepadolták volna, akkor ez ilyen 300 körül teljesítményt ad. Most ilyen nagyon mélységeben nem fogok belemenni, hogy mit kell ahhoz megépíteni egy RB-n, hogy megbízható legyen. Ez a konkrét modell lesz most így górcső alatt. Ebbe van egy erősebb verziójú blokk, ami nagyon érdekes, mert ez nekem is új információ volt, hogy RB26-os motorba kettőféle blokköntvény van, a tulaj elmondása szerint, egy erősebb, meg egy gyengébb. Ebbe ki lett cserélve az erősebb, mert gyárilag a gyengébb volt, be lett kovácsolva az egész motor, tehát kovácsolt hajtókar, kovácsolt dugattyú, nyilván újra lett csapágyazva, Nismo turbók vannak rajta, és egy fokkal nagyobb injektorok, illetve egy Link írható motorvezérlő, így egy kis programon tud egy ilyen diszkrét 400 ló körüli teljesítmény, nagy programon pedig egy szintén diszkrétnek mondható 550 és 600 lóerő közötti teljesítmény. A hajtás oldalról nincs egyébként belenyúlva az autóba, azon kívül, hogy egy 2 tárcsás Sinter-kuplungot kapott. Ezt azért majd kíváncsi leszek, hogy ez a beltérben mennyire fog érződni, hogy így megyünk át a fekvő rendőrökön. Ezt majd meglátjuk, mert mindenki tudja, hogy milyen a Sinter, aki már vezetett Sinter-kuplungos autót. Ezen kívül külső módosítás az nem nagyon van az autón, gyári GTR body. Én azért azt látom, hogy a lámpa az mondjuk a lámpák. Szar lenne, hogyha 89-ben így nézett igen. volna ki. Lámpákból igazából nagyon egyszerű kivitelt kapott, ez nyilván nem gyári, de rohadt jól néz ki az autón, így főleg fekete háttérrel. És ami a másik extra dolog, az a hátsó lámpa, amiről majd biztos lesz ide bevágva kedves Viktorunk által. Nagyon menő snit, ugyanis ilyen végtelenített mindenféle kialakítás, iszonyatosan jól néz ki. Szerintem nagyon jól áll ennek a formának. Nismo kerekek vannak rajta, illetve ami még nincs fönt az autón, az a tulaj rendelt hozzá egy karbonkerámia fékszettet endless féknyergekkel, ugyanis ennek az autónak az elsődleges felhasználása az a pálya. Versenyzés, élvezkedés lesz, tehát ez nem ez utcán kódorgós sztori. Akartam kérdezni, hogy a tulaj pályázni akar vele? Igen, úgyhogy erre épül ez az autó. Kipufogó rendszert kapott, egy kicsit nyitottabbat, mint a gyári. Ez azért hallatszik is rajta, de egyáltalán nem zavaró, tehát egy ilyen nagyon finom, nagyon jó balanszban van az egész autó, hangra, teljesítményre, mindenre. Úgyhogy nagyjából ez egy nagyon szépen összerakott autó. 70 000 kilométer van benne, tehát az egy nagyon keveset futott példának mondható még itt Japánba is. És az áráról azt kell tudni, hogy azért egy ilyen állapotú gyári GTR még Japánban is körülbelül ilyen 12-3-4 millió yen. Tehát azért ezt így hadd ülepedjen. Egy R32 egy R32 GTR, amiben ilyen kevés kilométer van és szép, aha, az nagyjából ennyibe tehát kerül. Akkor az egy 30 millió forint. Körülbelül, igen. Nagyságrendileg. Ez a modell, ez egy kicsit sónyácskább volt, mint amit most láttok. Ezt 8 millió yenért vásárolta a tulaj, aki egyébként exportőr céggel is foglalkozik, és Hongkongba exportál ilyen autókat, illetve importál.
Viszont még ráköltött még 8 millió jent a tuningra. Ugye a motorépítés, a motorvezérlő, a kábelezés, a féknek, csak a fék volt 2 millió jen. Szóval azért így szépen rárepült az, hogy most már el lehet adni igazából ugyanannyiért, mint amennyiért meg lehetett volna venni egy ilyen szép példányt. De hogy azért itt is repkednek a számok. Tehát aki otthon ki van akadva, hogy milyen drága autót építeni, az ha kijön, pont ugyanazokkal a számokkal fog szembesülni, mint otthon. Miért van az, hogy amikor már tavaly is Japánban voltunk és ráébredtünk, hogy az utcai tuningautók, meg az utcai sportautók markáns százaléka Nissan, tudtál ezzel azóta foglalkozni, vagy gondolkoztál ezen azóta? Mert én ugye megint szerencsésebb vagyok, mert már egy hete itt vagyok, és igazándiból tavaly óta ez nem változott meg, tehát hogy Nissan jön szembe. Hogyha sport van, minden van, félreértés ne essék, de majdnem mindig az inkább Nissan jön itt szembe. Azért, ha az utcai autógyártót és a sportot említik egy lapon, akkor mindenkinek a Nismo jön szembe. Bárki, aki, ahogy te is mondtad, kijön egy ilyen parkolóba, az ilyen igényesebben megcsinált autókon mind azt látja, hogy Nismo. Mert a Nissan az gyárilag adja azt a csomagot, hogy foglalkozik vele, figyel rá, és nem úgy épít autót, mint a Toyota mondjuk, hogy mindenből a legnagyobb, legvastagabb, legerősebb, hadd szóljon, majd gondoskodnak róla a tulajok, hogy jó legyen, hanem gyárilag belemerülnek, kis ez, kis az, kisamaz, és kifaragnak egy olyan autót belőle, amire rámerik tenni azt, hogy Nismo, Nissan Motorsport, és a Nissannak extrém fontos a belpiacos versenyzés is, iszonyatos szívütje a Nismo, tehát a világ összes pénzét és büdzséjét ráfordítják a Nismóra, a versenyzésre. Brutál szívügy, tehát hogy bármilyen múzeumban voltunk, vagy emberrel beszéltünk tavaly is, folyamatosan ez érződött, hogy persze a Toyotának is ott van, ő is jelen van, de amúgy szarik rá. Csak hogy úgy ott legyen. A Nissan meg ilyen... Egyébként, ha már említetted a versenyzést, ugye amikor ezzel visszajöttek, akkor volt a híres Cálsonicos meg az STP-s design, amiket láttunk akár Fujin is. Igen. És ugye abból az STP-set ugye Takahashi meg Tsuchiya vezette, tehát hogy még akkor versenyzőket is vettek hozzá olyanokat, akik űrlények voltak. Egyébként, ha már ennyire kivesézte Soma, így a Nismo mennyire fontos. És így lett Godzilla. És így lett Godzilla, igen. Tehát, hogy a Nissan, ha versenyről van szó, vérszem. Igen. Mindent bevetnek, és ezt így átrakják az utcai autókba. Nagyon király. Ami viszont érdekes, hogy az elmúlt 20 évben most először 2025. decemberében nem lesz ilyen Nismo Day. Mert hogy egyébként a szekér meg annyira sajnos nem megy, úgyhogy meg kell húzni a nadrágszíjat. És például... nem nagyon lehet szépíteni, a Nissan az csőd szélén van konkrétan. Igen. Bármennyire is sajnos. Igen, borzasztó egyébként. Igen. Mindamellett, hogy ilyen milliókat, meg milliárdokat költenek el a versenyzésre, egyébként a cég döglődik. Igen. Tehát pedig egyébként a termékek, amikkel járunk az utcán, azok kurva jó. Már bocsánat, nagyon jó. És otthon nem kapunk ezekből otthon nem kapunk, igen. Na most akkor Somának van lehetősége egy régebbi termékkel menni, elmegy a tulajjal egy körre, aztán visszatérünk és meghallgatjuk a véleményét. Falling down, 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 falling down. I still see them when I'm dreaming, falling down. Falling down, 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 falling down. I still see them when I'm dreaming. Зайцев одним ударом, слава богу, ты не надо много выпил, водку только из-за тебя всегда яд в крови, брат, скажи, сколько стоит. Давным-давно сейчас. Na, itt vagyunk ebbe a csodás nagy programon, közel 600 lóerősnek titulált R32 GTR-be. Meglátjuk, hogy mit megy, milyen érzés. Nagyon-nagyon finom hangja van. Blitz futómű van egyébként benne. Úgyhogy azért azt itt érezni, hogy Hungária körúton ott valószínűleg nem lenne veseköve az embernek. Kicsit lehúztam az ablakot, hadd halljam ezt a szimfóniát. Bár szerintem az arcom az mindent elmond úgyis a videón, azt úgysem fogom tudni elrejteni. You mean the air conditioning? Don't worry. Igen, és már jönnek a hangok. Turbójuk az nem nagyon van egyébként. Azt érezni, hogy nyilván azért a motor az a felső tartományra van hangolva. Tehát azért ez egy 2.6-os
sor 6 turbo, olyan finoman nyúlnak hozzá itt az autókhoz, hogy igen, tehát olyan finom minden, nincs semmi eltúlozva, tök jó megtartják az egyensúlyt. Mindenre képtelen vagyok. Tehát nekem a saját Lexusommal nagyon elszaladt már a ló velem, de mindig rá kell jönnöm, amikor itt vagyok, hogy azért ez más tészta. Nyilván egyébként az is közrejátszik abban, hogy most nem száguldozunk az autópályán, hogy közben ugye kívülről is forog a felvétel, hogy ezt a gyönyörűséget megcsodálhassátok. Külső szemmel is. De hát azért én egy kicsit várom, hogy mikor gurul el a gyógyszer. 2 program van egyébként az autón. Egy Link motorvezérlő van benne, ez egy írható motorvezérlő. Tehát nem a gyári van megcsippelve, vagy ilyen háttérvezérlővel megcsinálva, hanem ez egy teljes standalone vezérlő. És kis programon ilyen 400 párlót tud, nagy programon meg 500 vége. Az a fura egyébként a beltérben, ameddig így forognak a szép külső felvételek, hogy amúgy nagy. Tehát ez egy kicsi autó, de olyan messze van tőlem a műszerfal, mint Makó Jeruzsálemtől. Kényelmesen elfér a lábam, ülés is kényelmes, de jó hangja van. Szépen fütyül, nincs eltúlozva semmi. Egy pár évvel ezelőtt biztos az lett volna, hogy de easy, miért nincs ilyen hangja, miért nincs olyan hangja, miért nem durok, csattog, stb. De azért ez egy idő után átformálódik az emberbe, és amikor valami ennyire finom, az sokkal jobban értékeli. Visszatértünk, mint a bumeráng, és ha valaki hiányolná azt, hogy miért nem 270-nel mentünk itt a expressway-eken, Mint Smokey Nagata. Akkor erre az egyik az, hogy ugye forgattuk is a kocsit kívülről, te pedig benn ültél, és mielőtt az élményről beszélnénk, azért azt meséld el, hogy ettől a tulajtól is megtudtad, hogy már azért nem megy ez annyira könnyen. Igen. Aki látta a tavalyi videókat, Dájkukus videót, ott is említettük, hogy ez az egész illegál driftes sztori is milyen irányba megy és miért félnek tőle. Most ettől a tulajtól is egyébként, aki Kínából származik, tehát még csak nem is helyi japáni. Nagyon szép volt. Mindegy, nagyon szép volt. Ez már benne marad. Igen. Szóval neki még súlyosabb elvileg a büntetési tétel. Azzal, hogy nem japán. Azzal, hogy nem japán, ezt nagyon fontos megjegyezni. De ezt úgy kell elképzelni, hogy extrém gyorshajtásért 3 év letöltendőt kapsz. 3. Tehát 1, 2, 3. Ennyi egymás után, bőriben. És ugye ezt tavaly is elmondták már az illegál driftesek, hogy nem nagyon szeretnék. Idénre is szerettünk volna egyébként ilyen illegál driftes helyi, ott vagyunk, videózzunk. Bárki, akivel beszéltünk, mondta, hogy nagyon szívesen lát minket, de csak és kizárólag kamerák nélkül, mert ilyen penge élem van az egész. Teljesen szétcseszték az influencerek, meg mindenféle, Viktor ne üssenek el, szóval teljesen szétcseszték ezt az egész kultúrát azzal, hogy mindenki idejött, megcsinált egy milliós nézettséget, lehúzta róluk a bört, azt itt hagyta a helyieket egyébként meg a szarba. Azzal, hogy ezeket föltöltötte és nézettséget kapott és teret kapott. Nyilván azért a japánokban is van egy olyan dac, hogy azért ezt így nem hagyják, mint rendőrségi szerv, hogy ezt azért, tehát ez már a pofátlanságnak a ne továbbja, és már azokat is csesztetik, akik szépen csendben elmennek a hegyekbe és ott driftülnek. Már erre sem nagyon van lehetőség, vagy csak ha nagyon tökösek csinálják, nagyon titokba. Úgyhogy sajnos ez van, viszont azért ezt tegyük hozzá, hogy mondjuk a hazai viszonyokkal ellentétben itt utcán egyre kevésbé nézik jó szemmel, hogy ezt így megcsináld. Cserébe minden prefektúrában van legalább 5 versenypályára, amire gombokért kimész, befizetsz 10-20 ezer jent, és autózol. És jó pályák, kötött nyomvonal, meg van csinálva az infrastruktúra, tehát hogy nem az van, mint otthon, hogy van egy reptér, meg egy Euroring, ami nem csinálhatsz ezt, meg azt, meg amazt, csak ezt, meg a másik ringen az meg csak ez mehet, a harmadik ringen meg ez nem mehet, csak az. Itt azért más a szitu, tehát van ennek tere, az utcáról szeretnék ezt kiszorítani. Ami egyébként meg teljesen érthető. Na, Igen. ezért a 2 indokért nem mentünk annyira gyorsan, de
azért párszor odarugott neki, meg azért csak ültél benne egy negyed órát. Igen. Mik az alapvető élmények? Az alapvető élmény, aminél tavaly is le voltam hidalva az összes autónál, hogy ilyen pont jól nyúlnak hozzá. Hogy semmit nem túloznak el, pont jó hang, pont jó teljesítmény, futómű is pont jó. Tehát, hogy ha ezt azt mondja valaki, hogy ja, ez így jött ki a gyárból, csak az ülést cseréltem ki, hát én elhiszem neki, mert ez olyan. Kemény a futómű, Bliss futómű van alatta, azért ott a vesekövet az kirázza, tehát a Hungárián ott valószínűleg porckorong-sérved lenne. De egyébként nagyon kellemes a hangja, nem túlzó, de úgy élvezed, a turbó is pont jól fütyül, tök jó úgy a teljesítmény, görbe is, hogy úgy hamar elkezd felépülni, de úgy mégis fent jön meg, nyilván ugye ez egy régebbi konstrukciójú motor, nem fog a pincéből tölteni, de hogy úgy pont jó, balanszban maradt az autó teljes mértékben, és ezen is ugyanezt érzem, mint az összes többén, a Subarunál is teljesen ki voltam önkiületi állapotban, hogy ezt hogy tudják így megcsinálni. Hát úgy, hogy egy kicsit visszavesznek az egóból, azt mondják, hogy nem kell 700 ló, hanem csak 6, de akkor utána megyek fékkel, futóművel, mindennel. És ezt így tudják. Mielőtt beleültetek, féltél a Sintertől, az milyen volt? Szar. Tehát az pont olyan volt, mint ahogy elképzeltem, meg amilyen nekem is volt az autóba. Tehát ez az on-off. Ránt, üt, ugye nincs csillapítás se a lentkerékben, se a kuplunkba. Ezt azért érezni, főleg gázelvételnél. Az egész hajtás amúgy halálfeszes, tehát semmi lógás nincs, semmi kottyanás, nincs semmi, ami elnyelje. Rögtön érzed a gázolást is, meg a gázelvételt is. Tehát ezt érezni. Kicsit olyan versenyautós egy ilyen vékony utcai bundába. Nem láttok rendszámot, és nem látjuk a tulajdonos se, pedig ugye próbálunk idén mindenkit megszólaltatni, szintén ahogy kértétek, de ő nem akart annyira képernyőre kerülni bizonyára érthető okokból, viszont neked azért volt lehetőséget beszélgetni vele. Miért ez volt a választás, miért ez a kedvenc, és amikor vezeti, akkor mennyire mosolygott? Hát mivel amikor vezette, akkor én is mosolyogtam, és nem néztem az ő arcát, ezért azt nem tudom megmondani. Előtte és utána mosolygott, tehát feltételezem, hogy közben is mosolyog, de az, hogy miért ez, igazából ez meglepő módon nem került szóba. Őszintén. Tehát, hogy így nem adott különösebb indokot, hogy miért pont ez pedig, az autó. hogyha ilyenekkel üzletel, és mégis ezt választotta, akkor annak valami hitvallása Arról kell beszélgettünk csak, hogy én jeleztem, hogy nekem ez a kedvenc Skyline, és hogy és ő meg volt lepődve, hogy hát, hogy miért nem az R34. Hát mondom azért, mert ez túl mainstream, mert mondom, én szeretem, hogy kicsi, meg ilyen kicsi a lámpa is, és hogy az egész autó kicsit, hogy összébb van nyomva. Ő ezzel egyetértett, tehát valószínűleg hasonló gondolatmeneten lehetett, mint én ezzel kapcsolatban, mert azért már az R33 is egy nehezebb autó, az R34 az még nehezebb, kicsit komplikáltabb, több elektronika, stb. De ez még azért úgy analóg. Viszont azt is hozzátette, hogy most vettek a haverjával felesbe egy S2000-es Hondát, mert azért a drift is vonza. Úgyhogy ezt majd jól összetörik. Így van, azt meg majd jól összetörik. Egy olyan embernek, aki 2JZ motorokon nőtt föl, de már tavaly is bevallotta, hogy a Nissan elkezdte megdobogtatni a szívét. A szózásra fölnőttem, belecsöppentem. Belecsöppentél. Igen. Egy ilyen embernek ebbe ülni, ez mennyire dobogtatta meg a szívedet? Hát nekem az R32 az nagyon, nagyon közel áll a szívemhez, pont az előbb elmondottak miatt. Nagyon-nagyon szeretem a formát, az, hogy ilyen kicsi, hogy ilyen kompakt az egész, de mégis olyan hajtás technológia van alatta, hogy félelmetes. El tudnád magadat képzelni benne? Én nagyon. Tehát, hogyha egy autót kéne mondani, amivel életem végéig rájárok, akkor az lehet, hogy ez lenne. Ennél jobb. Fejfej mellett van az R32 GTR, meg az ISF. Nem kell ennél jobb végszó. Nagyon szépen köszönjük, hogy ma is itt voltatok az R32 bemutatásnál. Dajkokun, kövessetek bennünket, minden felületen kövessétek Somát is, Insta, Facebook, YouTube, TikTok, hiszen szerencsétlen Eduárd, akit otthon hagytunk, csinálja a TikTokot otthonról is, úgyhogy kövessetek mindenhol, és jövő héten jövünk. Sziasztok! And when you understand, if I fall,